No, elvileg akkor minden működik. Halleluja. Szóval, ha minden jól megy, akkor tudjuk folytatni a mi kis streamünket. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk negyedik részével, Sokotóval, ahol éppen a bürokráciával szenvedek észeszejtően. Na most az előző rész végén, mivel még tegnap este volt egy rész, azt ö, néhány bürokrata dolgot sikerült felépítenem, tehát kormányzati épületet, és megvan a technológia arra, hogy átálljunk papír tehát a bürokrácián belül ugye, hogy papírra vessük most már a dolgokat, viszont ugye papír az egyáltalán nem elérhető az országba, de én azt mondom, hogy én ezt így szeretném, és így plusz 3 elvileg a pénzem, és elvileg építkezek is, szóval tök jó. No, hát akkor nézzük is meg, hogy fog ez kinézni. Na, haladjunk is akkor a játékidővel, és ja igen, a medikát kutatom éppen. Na lássuk, -2, mert ugye papírból hiány van. Jó, akkor amondó vagyok, hogy próbáljatok meg papírt, jó, egyelőre nem kell importálni. Felépítem még ezeket a favágókat, és akkor utána nekiállok egy kis papírgyárat is legyártani, mert egyszerűen kell és muszáj. Viszont így, hogy lett elég bürokráciám, így amondó vagyok, hogy Benint elkezdem betagozni, Dahomey-t elkezdem betagozni, és Ojót is elkezdem betagozni, ezen felül pedig miket hódítottam még meg. Ez 9 év. Téged is betagozlak. Téged is. Jó, ezeket meg nem tudom, mert ugye ők gyarmatok. Jó, király. Tök jó. Jó, egy befektetés útján elkészült mi az már? Hirtelen akartam mondani. Még mindig nem tudok beszélni. Na, gabonatermelő üzem. Szerbusz Jordan. Köszöntelek újra itt a Maja Games csatornáján. Örülök, hogy itt vagy. Már a negyedik résznél tartunk, tegnap este kipróbáltam ezt a rakéta üzemmódot, vagy mi a pityfenét. Ugye említettem, hogy még a TikTokkal eléggé hadilában állok. Ja, és nézd csak min van. Kurzorom. Most már tudok rendesen mutogatni, mert az alapbeállításba nem jeleníti meg a TikTok a kurzort. Szóval erre is rájöttem. Szervusz Margit, köszöntelek itt a csatornán. Na, megvan közben a következő technológia. Most már így legalább jobban látni tényleg, hogy mi a pékfülét csinálok. És mi nem terjed. Na, jöjjön már valami. Hát elhiszem, még ismerkedem vele, szóval nem tudom pontosan, hogy működik amúgy. És mi terjed? Miért nem jön az országba semmi technológia? Szociális technológia miért nem jön? Jó, mindegy. Jó, mindegy, nekiesünk a demokráciának, mert azt is szeretném majd. Szólj, hogyha bármi kérdésed van, tudok, segítek. Ma amúgy úgy fog kinézni a stream, hogy nagyjából... Jól tetted. Jól tetted. Jó kis nemzet, nagy kihívás van benne amúgy, pláne így az újításokkal. Szóval a stream az ma úgy fog kinézni, hogy nagy általánosságban én ilyen 30-45 percenként tartok egy kis szünetet, meg részben azért is, hogy ne kelljen olyan hú de sok adattal dolgoznom. Majd a későbbiekben meg, hogy mondjuk YouTube-ra fölmenjen. Amúgy az első 3 rész kikerült YouTube-ra. Azt ígértem, hogy hétvégén, nem, a mai nap megcsináltam a másik 2-t is.
Szóval kim van a YouTube-on, aki lemaradt róla, azt vissza lehet nézni. Szóval nagyjából 4 óráig érek rá, tehát egy ilyen 30-45 percenként meg fogok állni majd egy kis szünet, és akkor mindig utána visszatérek élőbe, tehát nagyjából eddig lehet majd ma velem számolni streammel, és a héten valószínűleg ma voltam utoljára, mert én utána melózni fogok, meg család, meg stb. Szóval valószínűleg már csak élővel majd a jövő héten fogok jelentkezni. Na, mit akartam? Papírgyárat. Mennyi pénzem van még? Nem sok. Jó, akkor most maradjunk így egy kicsikét. Jó, és így plusz 8-ba vagyok plusz 7-be. Gondolkodtam rajta, hogy feljebb veszem az adózást, csak az a baj, nem akarok annyi radikális látni, és így is mennek fölfele, szóval... nem, egyelőre nem. Már fent van. Fent van Jordan, fönn van az első 3 rész. Fönn van YouTube-on. A minőségével nem vagyok megelégedve, nem, szóval... Na, jó van. Jó szórakozást hozzá. Szóval a minőségével nem vagyok megelégedve, mert TikTokról 720p-be tudtam lehúzni, és egy kicsit úgy láttam, hogy homályos. Tehát, hogy így, hogyha így ránézek így az egészre, akkor így egy kicsit így homályosnak látom. Én az 1080p-t szeretem. Most fel is veszem egyúttal most az élőt. Úgy döntöttem, hogy akkor elkezdem még jobban terhelni a gépet. Elvileg nem lesz belőle probléma. És nagyon bízom benne, hogy 1080p-be fogja fölvenni, mert hát nem tudom, nekem nem tetszik. Nekem zavarja a szemet, hogy egy kicsit homályos. Nem gáz, mert tényleg nem gáz, de akkor is. Szervusz Gyuri, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, gyűjtök egy kis lóvét. Meg kell pénz lóvéra. Aztán haladok is tovább az építkezéssel. Papír az nagyon nagy hiány, nem baj. Nem baj. Megoldjuk. Ez a tartomány be van tagozva. Jó, király. Nagyon jó. Na jó, hát akkor kapcsoljam be ezt a rakétát is. Úgy vagyok vele. Felhasználtam 30 percre valami rakétát, tehát fixen 30 percig tuti, hogy ez a stream menni fog. Jó, úgy készüljetek. Nem tudom, mi ez, ki ez, micsoda ez. Tegnap is este így direkt leteszteltem, hogy mi ez. Hát majd kialakul, hogy mi lesz ez. No, oké. Most már az utolsót építjük. Jó, kezdjünk el akkor papírt gyártani. Hol a legjövedelmezőbb értelem, ott, ahol a legtöbb fa van, szóval akkor mondjuk egy 2-t légy szíves, mindjárt hirtelen. Jó, hát mindenki is rivalizál velem, mert ugye én is rivalizálok mindenkivel, pont amiatt, hogy legyen elég pontom, és törvények. Ugye az előző rész végén megcsináltuk, hogy nincsen migrációs politikánk, Hirtiben már lehetne tehát a egészségügybe lehetne már. Mennyire lesz nehéz a Sokotó? Starbucks Plaszkó. Nehezebb, mint a Hói 4? Nehezebb, valamivel nehezebb amúgy. Valamivel nehezebb, mert ez is imperialista játék. Ez pont tegnap volt az egyik részben, azt hiszem talán a második részben egy kérdés. Nehezebb valamivel, mert nagyon gazdaságfókuszú a játék, viszont most már így, hogy az 1.13-as patch-el a hajózást is külön szedték, és most már a hajóknak ténylegesen HP-ja van, mindjárt meg is mutatom. Tehát például, én akarok egy hajót gyártani, tehát hogy a hajók azok tényleges életerővel, tehát ellátmánnyal mindennel rendelkeznek, és akkor itt ugye itt bohóckodni itt a hajónak a felszerelésén. Tehát berakták ugyanazt, mint lényegében az EU5-be is van, de nehezebb. Tehát a gazdasága az lényegében nehezebb. A Hoi 4-et inkább azt tudnám mondani, hogy az egy ilyen ott nem igazán van gazdaság, tehát van persze, de
ott felhúzod a hadipart, legyen meg a technológia, az tényleg mész és harcolsz. Szóval ezt tudom mondani a Hoi 4-re, tehát az egy fokkal, ha úgy nézzük, egyszerű. Viszont ott tudsz raktározni a Hoi 4-be, mint ahogy itt is nagyjából látszik, tehát ott mit én 50 000 fegyvert is el tudsz rakni későbbre, amit fel tudsz használni, itt nagyjából direktbe megy a kereskedés. Nagyjából ezt tudom neked elmondani, attól függetlenül meg lehet hódítani a világot, ha nagyon ügyes vagy, szóval csak kell hozzá a gazdaság. Itt az iparosodás korában, itt a gazdaság a fő. Itt az. Olvasgatom a csetet. Nekem a Might and Magic-re gondolom. Hú, melyik része volt az a harmadik vagy a negyedik része volt a Heroesnak, amikor magát a hőst külön lehetett használni. Nekem az volt a favorit. Ugye azért lincselték meg a gyártót, elvileg. Azt hiszem nekem talán akkor pont a negyedik rész volt, a harmadikat is azt hiszem a negyedik részben lehetett, az volt az egyetlen rész, ahol a hőssel egyedül lehetett rohangálni. Nem, őszinte leszek, nem tudom. Nem tudom, hogy érdemes-e megvenni, mert nem néztem a Heroes-t szerintem, vagy 3 éve nem néztem rá, hanem 5. Tehát fogalmam nincs. Őszinte leszek. Na, miközben építkeztünk, egy pillanatra pluszba voltunk. Ez azért nem hangzott rosszul. Na, közben egy event, legyen papírimport. Legyen papírimport, na, Üssekavics, úgyis hiányom van belőle elég nagy. Tessék, akkor én megtámogatom a papírimportot. Próbáljatok meg beszerezni papírt. Igaz, nincs semmi hajom hozzá, de próbáljatok meg beszerezni. Jó, pénzem az még van, nagyon jó, és ahogy a papíripart be fogjuk itthon indítani, ez a pénz ez még följebb fog menni, hála az égnek. Hát ez a rész ez nagyjából másról nem fog szólni, mint arról, hogy muszáj vagyunk az alapvető építőipart meg papíripart beindítani első körben. Mondjuk azért közben háborúzgathatnánk egy kicsit talán. Így is. Ez tényleg nagyon tetszik nekem. Vagy Bornu. Szavasz Bornu. Mizu. Gyere háborúzzunk egyet. Kedves drágáim azok, hűbéreseim azok. Nem igazán lojálisak jelenleg. Mivel szoktam még játszani? Jelenleg Paradox. Csak is kizárólag Paradoxszal játszok. Így, hogyha nem élőzök, néha napján előveszem, az nem stratégiai játék, de előveszem a Belbrightot, előveszem a No Man's Sky-t. Mivel szoktam még játszani? Nem is tudom. Utóbbi időben amúgy csak Paradox, és azon belül is Victoria 3. Minden zokszó nélkül, tehát leginkább most a Paradoxra és a Victoria 3-ra vagyok rákattanva. Elég a 30 katona szerintem bőven, kemény 4 ellen. Mi pénz van még? 14, most ugye följebb megint még nagyobb kiadásom lesz, így van. Jó, lekapcsoltam a építkezést jelenleg. Nagyon jó. Na lássuk. Hát ebben nem hinném, hogy bele fog szólni bárki is. Gyarmatosítás hála az égnek nagyon jól megy. Amúgy, hogy van nekem mínusz 69-em? Úgy őszintén? Mert nincs papírom, mi? Ugye hiába támogattam meg, ugye nincs hajóm meg semmi, ami be tudja hozni. Ajjajjajjajjaj.
Hát ez nem volt vicces. Szerintem. Na, közben építkezünk tovább. De ez csak a magánvéleményem. Na, kitört ez a háború Borgu ellen. Itt teljes bekebelezésért megyünk. És indul is az első csata. Ki is alakult a front. És hát túl sok mindent nem fogunk látni a harcból, mert ez elég egyértelmű, hogy fog megtörténni. Következő csata. Ugalja vezeti. 30 000 fő 2000 ellen. Esélye nincs. Jó, hát ez a csata, ez pikpak meg lesz. Mi lenne, hogyha háborúznánk még egy kicsikét? És akkor mennénk Masszinába, de Masszinába úgy kéne menni. Az 27. Nem szeretnék annyi bünti pontot, nem akarok még radikálisokat látni, így is lesz. Közbe monarchiába teokrácia, azt nem szeretném. Azt se szeretném, nem akarok a földbirtokosoknak adni kezében még inkább hatalmat, viszont ez nem lenne rossz. Ja igen, majd még itt Egyiptommal beszélgetni kell. Na, közben. Azt ki a földreformeres? Szeressétek. Jó az. Na, mi lenne, ha átalakítanánk a kormányunkat? 100% lenne, aki kerülne az Armed Force. De mi lenne, én betenném őket, akiket kirúgnám. De mi vagy? Te pacifista vagy. A pacifisták azok meg nem fognak bekerülni semmiféleképpen a kormányzatba. És ha őket is kivágom, akkor 52. Na, ez úgy nem rossz. Ez úgy nem rossz, és akkor így azért egy pár darab törvény, új törvény előkerül. Slave-ban, nagyon jó. Nőknek adjunk egy kis jogot, mehetnek melózni, mert ugye jelenleg fehér népnek számít, ahogy a régi elmondás van. Public School szeretném majd. Azt szeretném majd bevezetni mindenféleképpen, csak ahhoz meg kell a empiricizmus. Igen, az. Ja, és ráadásul pont az terjed. Jó. 11-17 hónap, vagy 22 hónap. Nem, demokrácia, az meg saját magától utána majd bejön. Jó, megváltoztattam a kormányt, és hát legalábbis jelen esetben a tanácsadókat, inkább maradjunk annyiba. És lehet, hogy az Appointed az nem is lenne egy butaság. Próbáljuk meg ezt bevezetni. Beszélgessünk is veletek. Koncesszióra jutok. Na lássuk. 30 a 26-hoz. Nem rossz? Na, közben a háborúnak vége. Minimális veszteséggel győztünk. És ugye betagozás alatt van. Amúgy is. Szóval, juhu! Na, itt van Gobir. Gobir az 11-et. 8. Jó, várunk egy kicsikét, hogy ne menjünk 25 fölé, hogy ne kapjunk plusz radikálisokat a hódítás miatt. Ez egyes szinten van. Oké. Na. Szia, köszöntelek a csatornámon. Lássuk csak, mikor kezdtem el játszani a Victoria 3-mal. A megjelenésekor, mikor megjelent, akkor játszottam vele. Aztán igazából most vettem elő egy nem tudom, egy-két hónapja, játszadoztam itt itthon így magámba Magyarországgal, stb. Aztán úgy döntöttem, hogy elkezdek élőzni. Szóval igazából
Hát ha úgy nézzük, akkor satsz egy 3 hónapja foglalkozok, úgy ténylegesen magával a játékkal játszottam itthon egyet-kettőt, körülbelül. Szervusz Riárd! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Ó, nagyon szépen köszönöm a szívecskét, Richard. Ugye így a hódítás miatt ugye volt egy kis pusztulat itt a tartományban, itt még mindig van, mert ugye most igazából a ketté szakadt tartományt azt most már meghódítottam és egybe van. És asahit azt igazából meg kéne szerezni, vagy legalábbis togót meg kéne tőle szerezni. Miért mondom? A későbbiekben kéne nekünk a szulfur. És igazából ez nem is lenne. Jó, hát gyarmatosítani biztos, hogy nem fogom. De 7. Na jó. És biztos, hogy nem. Ennyi pénzem van még. Jó, bevállalom. Bevállalom azt a kis mini-minuszt. Hát kell egy papíripar. Na lássuk, ez a papírüzem, ez hogy fog dolgozni. Elvileg nagyon durván. Nem szoktam multiban játszani, mert megmondom őszintén, nincs kivel játszanom. Egyrészt, másrészt meg nem feltétlen érek rá ugye mindig, családgyerek mellett, így 30 pluszosan olyankor érek rá, amikor senki sincs itthon, és hát így most érek rá, persze lehetne ilyenkor is, akár multizni is, de nem feltétlen szokott működni a multi nálam az utóbbi években. Valamiért egyszerűen nem tudjuk összeboronálni a dolgokat, hogy jó legyen. Na, mit csinál Franciaország? Elkezdte Afrikát hódítani? Igen. De örülök nektek, hogy jöttök, franciák. Na. Javítsuk a kapcsolatot mindenkivel, aki nagy. Amcsikkal is. Mert én nem szeretném senkivel összerúgni a port. Idő előtt, legalábbis. Egyelőre, ugye a nagy hatalmakkal mindegyikkel javítom a kapcsolatot. Lássuk csak. Britek, franciák, oroszok, német, Amerika, török. Jó, oké. Figyelj, YouTube-on fönn van már egy magyar végigjátszás, az még az előző verzióval az 1.12.4-jel. Aztán hát azt beleszámít, hát szerintem egy 100 órán már van benne, satsz per kb. Nem mondanám azt, hogy amúgy egy hú de játékos vagyok. Na, törvénykezésről beszélgessünk. Beszélgessünk a törvénykezésről. Én szeretném bevezetni ezt a... papíriparunk. Itt. Gyerekek, vegyétek fel. Úgy, mert nagy a hiány. Dolgozzunk rajta. Meg. Most ugye a 1.13-mal játszok. Supremant Farm. Ez micsoda? Nyírbáljuk meg egy kicsit a földbirtokosok erejét. Melyik lenne jó nekünk? Subject Hoodba vagyunk. Azt mondja, hogy ez. Hogy már átmennék egybe. Ez mi kell? Slavery banned. Meg kell törölnem a rabszolgaságát, akkor tudok arra menni rá. Az lesz a következő fokozat.
Petíció. Most miért kell nekem ide petíciót adni? Nem akartam ezzel most éppen foglalkozni. 35 az 52-höz, 25, ezért mindig 25. Igazából nekem ez kéne. Jó, akkor tudjátok mit? Legyen, elfogadom ezt. Na és közben... 25% autori... Na azért annyit nem szeretnék bukni. 5 évre romolja meg a kapcsolatom egy kicsit a vallási csoporttal. Sziasztok, kedves nézőim! Hát nem egy hú de hú. Jelenleg az életszínvonal. Kacifántos úgy növekedik. Maradjunk annyiba. Sziasztok, köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Örülök, hogy itt vagytok. Terméség plusz 10%. Ez vonzás, ha minden igaz. Csak simán 10%. Nem. Kérem azt, hogy na, most már a törvény kezdjen már átmenni tovább. Az plusz 25% adózás, hopp. Az jó lenne. Ennyit nem vagyok hajlandó bevállalni. Mínusz most már. Itt meg megint lázadás van. Nem, semmilyen modot nem használok, de szerintem lemaradt egy üzeneted, vagy egy üzenetrészed. Erdély és Horvát, Szlavónia nem is volt nálam. Összes DLC és életszínvonal. Itt lehet, hogy lemaradt egy rész, amit szerettél volna megírni. Na, átment a törvénykezés most már a szövegezés fázisába. Na, 50-es évekbe fogunk, 1850-be fogunk lassan belelépni. Jó, van elég pénzünk most már tartalékba, menjen a papír. Értem, de nincs hajóm, amivel tudnék hozni be papírt, szóval... Azért meg kereskedelmi központjaim sincsenek. Na, majd azokat is építeni kell. Nagyon jó, átment most már a szavazás fázisába. Oké. Na, Szerbusz Egyiptom. Te vagy hozzám legközelebb, beszélgessünk már. Elvileg te egy független nemzet vagy, ugye? Így van. Van sok katonád, ami az enyémnél 10-szer erősebb. Viszont nekem kéne a segítséged. Mi lenne? Kötnénk egy védelmi paktumot. Mit szólsz? A most elküldtéd, látom. Mi lenne, ha kötnénk egy védelmi paktumot? Én hajlandó vagyok neked megadni azt, hogy fektess be az én országomba. Egyek. Aztán, ha küldesz nekem kávét, te attól boldog vagy. Küldjél nekem kávét, légy szíves. Aztán ennyi? Hű, ez nem viszed túlzásba. És akkor adhatok neki nagyon sok pénzt. Ennyit kéne minimum adnom, hogy meglegyen a defensív pak. Melyik térképmód az? Ahol látom lojalisták. Nem túl sok van. Na. GDP. Melyik az a mód, ahol azt látom, hogy ki hol erős, melyik politikai csoportosulásom erős.
Múltkor már megtaláltam pedig. Nem ez. Nem ez. Global GDP. Populáció. Nem. Listákat már néztem. Nem túl sok van. Tereja? Nem. Ó, segítsetek. Melyik az a state? Nem state. Melyik az a térképmód, amelyikbe látom, hogy melyik politikai érdekcsoport mennyire erős. Jó, hát azt gondoltam, hogy ott vannak a radikálisaim. Mindegy, végignézem egyesével, mert az érdekelne engem, hogy nagyjából merre lesz lázadás, hogyha én azt mondom, hogy vágjunk ebbe a dologba bele. Migráció, oké. Nem. Ez sem. Nem. Interest. Komolyan semmelyikbe sem mutatod meg? Az X-szerelmére. West. Globál. Van itt, én ittam ott azért van éhezés rendesen. Ó, basszus, pedig az előző verzióban benne volt. Na jó, hát akkor nem látom. Akkor majd, hogyha esetleg élázadás lesz, majd akkor fogom látni. Zárbusz Ákos. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Jó, elkészült még egy papírgyár. És plusz 10-be vagyunk. Victoria 3. Paradox gyártásától az a játék neve. Jó, összeraktunk egy kis lóvét. Akkor folytassuk a papírüzemet, mert azt muszáj. Egyszerűen muszáj. 1, 2, 3. Úgy még legalább 3-at. Dolgozzunk rajta egy kicsikét. Nagyon jó. 1849. május 20-ára a kijelölt bürokraták törvénye megvan, ami ugye egy plusz 25%-os adózási kapacitást ad, cserébe a bürokratáknak ad politikai erőt is, ez igaz, de elvileg most így az adózásunk egy kicsit rendben. Ez Modena is pártolja az olasz egységet, plusz 8, hát azért többet vártam volna. Na, akkor azt mondják, hogy legyen ez. Ettől szerintem itt olyan lázadás lesz. Ez hihetetlen. Akkor ennyi erővel inkább legyen. Plusz 50%, ez plusz 25%. Tudod mit legyen ez? Vagy. Egyiptom, nem gondoltad meg magad? Az égszerelmére. Na. Jó, vissza. Újra. Ja, most nem rakod be. Kössünk egy védelmi paktumot. Te hajlandó vagy nekem valami olyat küldeni? Hát semmit. De nagyon jobb nem lesz a viszonyunk. Most az investment rate-ot is kivette, gondolom. Ki hát? Obligation-t meg még nem tudok neki küldeni, pedig amúgy az lenne a jó. Nem jó. Na.
ágyúzás technológiája is megvan. Hála az égnek. Most tényleg álljak abba bele. Lázadás lesz. Jó, beleállok. Legyen. Tessék, koncesszióra jutunk. Tessék, veled is koncesszióra jutok. Na, 44 a 28-hoz. Na, lássuk, mi lesz ebből. Azt ugyan miért van nekem? Ja. Gondolom. Ez a 3 katona nem kell, jó? Köszi. 2 maradhat. És utána rá kell... Aha, így, hogy lett papírom, elkezdődött. Nagyon jó. Plusz 21. Jó, király. Király. Na. A kalifa beleszól a dolgokba. Szóljon bele. Amondó vagyok. Az mi? És ez mi? Igen, ne szeressenek. Teokráciát semmiféleképpen nem szeretnék itt látni az országba. Na, következő event, britek ellen. Katonaság az nem hőbörög. Antilobbit. Nem szeretnék antilobbit, de hát tök mindegy, muszáj vagyok létrehozni. Jó, remélem, hogy... Jó. Előre jók vagyunk. Na, plusz 18. Mivel ugye van még egy építkezés, akkor amondó vagyok, hogy mi lenne, átállnék vasra. Tessék. Vashiányom lesz akkora őrülten, hogy az valami hihetetlen. De így egy fokkal jobban tudok építkezni. Na, végre átment szövegezés fázisába. És kész a demokrácia technológiája. Juhu. Akkor itt erre mindjárt egyből rá is kattanok. És meg is fog jelenni egy új politikai mozgalom, így van, a liberalista mozgalom. Kész van ez a technológia is. Ó, de gyorsan elfogyott a pénzünk. Úgy gyűjtünk egy kis lóvét, építkezünk tovább. Ugye kell, hogy legyen papír. Még az országba. Vasból tudom, hogy hiány van. Papír, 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 papír. Igen, az még hiányos, a papír. Na, franciák javítják velem a kapcsolatot, és náluk közben már köztársaság van. Második köztársaság. Szép. Világ második legnagyobb hatalma. 41%-os az írástudás, 94-ek vagyunk. Ja, és én ez... Ja nem, ez nem az. Ó, kulturális dolgok. Ejha. Ezt ti mennyien vagytok? 2 millióan? Hát, inkább ezt, jó? Jó, építkezhetünk is tovább. Kell az a 2 papírjár, és utána rá fogunk kattani szerszámra és vasra.
mindenféleképpen. Jó, ez is megvan. Tök jó. Ami fog terjedni? Love. Postman. Ha jól mondom ki. Ami ez. Nem butaság. De mi lenne, hogy a hadi technológiával is haladnánk, avagy az atmoszférik is kell. A hadi technológia még nem kell. Menjünk ezzel, hát ha itt az atmoszfér utána elkezd bejönni. Na? Ó! Hát csak 7. Gobírt akkor lehet, hogy gyorsan meghódítjuk. Avagy Masszinát. 28. Nem. Nem, akkor Gobír. Gobír. Az meg, igen, ez a területhez tartozik. Én nem vagyok, hogy Gobírt meghódítjuk gyorsba. Úgy. Legyen pénzem. Na, Barnú. Hűvéresem. Na hát, na hát. Megmozdulsz végre. Pedig még mindig nem vagy lojális. De már elvileg te egy magad elintézed? Na, ezt nagy örömmel hallom, látom. Küldjek oda egy sereget. Ha, de nem vagy lojális. Figyelj csak. Igen, elzavarlak. Semleges vagy. De viszont nagyon lojális vagy. És te leszel az én új hadseregvezetőm, és tudod mit? Mobizállak téged, és letesznek a frontra. Jó, ebből a petícióból még van 3 év. Nem örülök, hogy mindenki ide jön hozzám kolonizálni. Bár mondjuk nem, mint hogyha bele tudnék szólni a dologokba. Jó, vashiány az természetesen ilyenkor van, mert ugye egyszerre nem tudok annyit kitermelni. Azért is kerül ennyibe. Oh yeah! A britek visszavonták azt a egyezményt, amit annó csináltam velük, és akkor nekem elvileg most nincs is egyezményem. Wow. Ja, mert egy elkészült. Akkor egyesével fogunk építeni. Na, itt mi újság van? Gondolom nem szól bele senki. Meg a törvénnyel kapcsolatos. Az értelmiségnek adni egy kis bónuszt még. Adjunk egy kis bónuszt még az értelmiségnek. Na, kitört ez a kis mini háború. Aha, a törvények miatt. Mindenféleképpen ezt. Na, jön is az első csata. Elég valószínű, hogy nem lesz kihívás. Hát, szóval ezt mi itt elég gyorsan le fogjuk rendezni. Na, akkor szerszámipar. Még 4 infrastruktúra van még. Hát akkor 2-t teszünk ide, és kell nekünk vas. Akkor 1-et tudunk ide, és végre valahára ide meg tudunk. Nagyon jó. Jó. Ide meg majd még egy 5-öt. Elvileg mennek a promotálások, így van. Nagyon jó. Na, ez így jó lesz.
Mi újság a csatával? Nagy háborúval. Igazából semmi kihívás nincs benne. Az utolsó harc. És lényegében győztünk. Így van, meg is nyertük ezt a háborút, és visszaszereztük a teljes tartományunkat. Juhu! Na, egy újabb event, ami természetesen nem tetszik törvényről szól. Jó, akkor kapjon egy 30... Aha, így meg viszont átugrott 45-re. Roppantul örülök. Na jó van. És kacok, úgy vagyok vele, hogy tartok egy kis szünetet, egy nagyságrendileg 10-15 perc múlva akkor vissza fogok térni a következő élő résszel. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ebbe a részbe is, aki még nem tette, az iratkozzon fel TikTokra, vagy a YouTube csatornámra, és várlak vissza titeket, majd akkor nagyjából egy 15 perc múlva. Addig is legyetek jók, és tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!